merszeg. Így kimázolni az arcodat? Volt merszeg arcot mosni az apád halálának a napján? Nem az én apám volt! Az egyik régeségen meghalt a metál eltelette volna! Ennek az embernek, a testvéreid apjának többet tartozom, mint a magadénak. Neki köszönhető, hogy a pénzed megfiancsolt. Az még majd elvált! És mások hálából és tiszteletből is! Ennyi egyenem, anyám! Majd ha leszedted a festéket az arcunkat, a kis kézet, tagadod, tagadod meg a néni képfajtáját most! Hogy lehetsz ilyen kegyetlen? Azért, mert a lányom eszelős, én még teljes birtokában vagyok, mindezet érzékszerelnek, és pontosan tudom, hogy mit teszek! Mi történik? Mi történik? Semmi! Ha az osztokodásunkat adok hajba, úgyis neked van a legtöbb. Én mondok az egész! Kösd azt a csúnya gyerünk! Ne is álmodjatok róla, hogy valaha is elbánhattok velem! Amíg lábbal előre ki nem visztek ebből a házból, addig én élve rendelkezem azzal is, ami az enyém, azzal is, ami a tiédek! Szolamantillám, Bernarda! Ami az enyém, abból itt semmi sem lesz a tiétek! Sem a gyűrűim, sem a fekete moáé ruhám. Ti úgyse mentek félhez, egyiktek se, egyiktek se! Bernarda! Add ide a gyöngycsoromat! Miért hagytátok bejönni? Kiszökött a kezeim közül. Kiszöktem, hogy férjhez menjek egy gyönyörű férfihoz a tengerparton, mert az itteniek mind elmenekülnek az asszonyok ellen. Ne hallgasson, anyám! Nem hallgatok, azért se hallgatok. Elegem van ezekből a vélányokból, akik majd megvesznek útsóvágoknak a nász után. Közben egy marék por marad az cívüktől. Vissza akarok menni a falumba, Bernarda, egy férfit akarok, akihez hozzá mehetek. Zárjátok azonnal vissza! Ölesz ki, Bernarda! Zárjátok vissza! El akarok menni innen, férjhez akarok menni, odakinn a tengerpart, a tenger. Mehetünk is. Megszolgáltuk az éjszakai nyugodalmat. Bernardától egész nap nincs megállása. Hozd a lámpás! Megbolondultak ezek a kutyák! Is lehet majd őrült! Megyünk a tengerpartra, kis barikám, kicsikém. Kapsz csecsecskét, kapsz kenyérkét. Hangya ül a küszöbét. Hasonlít leopárdra. Magdaléna, akár a hiéna. Marikám, gyerünk, kedves rózsakertes, megfelem fel. Vagy rád ismerek. Mártírió, mint egy mártír. Mikor lesz már neked gyereket? Látod, nekem van kis barik. Honnan vettem? Tudom, hogy csak bárány. De miért ne lehetne egy bárány, kisgyerek? Egy bárány is jobb, mint a semmi. Bernarda hasonlít Leopárdra, Magdaléna, akár a hiéna. Az is. Ez olyan sötét van. Azért, mert fehér hajam, te azt hiszed, nekem nem lehet kisgyerekem, mi? Kisgyerekem, egy fészek haja, kisgyerekem. Majd a gyerekemnek is fehér lesz a haja, meg az ő gyerekének, meg annak a gyerekének, mindnek. Egytől egyik olyan fehér lesz a haja, mint a hó.
olyanok leszünk, mint a hullámok a tengeren. Akkor leülünk szépen, és a szép őszhajzatunkkal olyanok leszünk, mint a hullámtalaj. Hogy lehet az, hogy itt nincs hullámtalaj? Hogy semmi sincs, csak gyász lesz! Amikor a szomszédasszonyom gyereket szült, én csokoládét vittem neki. Aztán ő hozott nekem, és ez így ment újra meg újra. Neked is fehér lesz a hajad, de hozzád nem jönnek a szomszédasszonyok. El kell mennem innen. Félek, hogy belém vannak a kutyák. Nem jönnél ki velem a mezőre? Szeretem a mezőt. Házat is. Szeretem. De csak a nyitva van az ajtaja. Az asszonyok bent ülnek az ágyon. Körülöttük sok apró gyerek. A férfiak meg könyv beszélgetnek a lócák. Peter Romano! Valóságos óriás! Ti mind bavaltok érte? Pedig ő csak fölfal benneteket, mint a búzaszemet. Nem is búzaszemet. Tök lett békkár. Menjél és lekügyön le! De akkor kinyitod a kapot? Legyen nyugodt. Nem akarom csak aludni. Kapu nyílik. Yes.